Thank you.
Nagyon szépek voltak a lányok, csinosak, jól mozogtak, természetesen csinos a vezetőjük is. Mit láthattak a kedves tévénézők a bemutatón itt a bál elején? Egy nagyon pici kis ízelítőt a munkánkból. Igen. Két számot hoztunk egy szambát a Tequila zenéjére, illetve hoztunk egy Dixien Swinget. Hát egy kicsit kurta csoporttal, mert itt a hely adottsága miatt kevesebben jöttünk, mint ahány tagú egyébként a csoportunk. Igen. Nem volt szűk a hely? Egyébként láttam, hogy sokan voltatok, kicsi volt a hely, de föltalálták magukat a lányok. Persze, azért van már rutinunk, inkább ami nagyobb gondot jelentett, hogy mi már, tehát váltól számítva 2-3-4 métereket dobunk a bottal. Igen. És ugye most ugye ez korlátozva volt. Igen. A tavalyhoz képest változott a csapatod összeállítása a lányok személyében? Hát nagyon minimálisat, eléggé fix a csapatom, tehát csak egy fix csapattal lehet ezt a munkát elérni, amit mi már eddig elértünk. Léptek máshol is ilyenkor? Igen, most báli szezonban, igen, illetve májustól folyamatosan őszig, szinte minden héten, vagy minden héten kétszer. Mentek most valahova ezután, vagy maradtok itt a bálban? Most megyünk még innen fellépni máshová. Sok sikert, és további jó munkát nektek és csapatodnak. Köszönöm szépen, és jó szórakozást. Köszönöm szépen is a beszélgetést. Thank you.
Kedves nézők, Plotár Gyulát látják, valamikor Hajdanában, kedves Plotár Gyula, nem csak a válogatottban, Tatabányán rúgtad a bőrt, hanem itt Bicskén is. Hogyan emlékszel vissza azokra a bicskei évek, amikor itt futballoztál? Hát nagyon kellemes élményeim vannak ebben kapcsolatban, ugye mert megye első osztályt meg tudtuk nyerni, fölkerült a csapat NB3-ba, és ott is elég jól szerepeltünk. Kellemes emlékeid vannak Bicskéről? Igen, igen. Én mondhatom, hogy túlnyomó részben kellemes emlékeim vannak. Ugye játékosként főleg, edzőként is azt hiszem, mert elég jó kis csapatot sikerült itt csinálnom, mikor itt megyei első osztályban edző voltam. Gyula, edzőként nagyon kemény voltál és szigorú. Hogyan emlékszel vissza akkor? Te maximalista voltál edzőként. A csapat akkor elérte célját, amit te célú tűztél eléjük? Én azt hiszem, hogy akkor egy fiatal csapatot vettem át, tehát túlnyomó és saját nevelésű játékosok voltak, bicskeiek, és én úgy gondolom, hogy egész jó eredményt értünk el velük. Hát, hogy egy kicsit szigorú voltam, meg kemény hozzájuk, én azt hiszem, hogy az elődeim elég sok mindent megköveteltek tőlem is, vagy tőlünk is játékosoktól. Én próbáltam ugyanezt megkövetelni tőlük, én azt hiszem, hogy partnerek voltak a srácok. Kedves Gyula, miután elkerült egy Bicskéről, merre vezettek útjaid? Hát Bajnán voltam edző, azt hiszem egy másfél évig, aztán vissza Tatabányára, ott az U19-es csapatnak az edzője vagyok, az ifi csapatnak most már 11 néhány éve. Jelenleg is ott vagy? Igen, igen, jelenleg is ott vagyok. És játékvezető is vagy? Nem, játékvezetést abba hagytam, ellenőrként dolgoztam, de azt is abba hagytam, úgyhogy maradt a munka, meg maradt az ifi csapat. Most ha jól tudom, a BTC vezetőjének a megkívását élvezitek. Hogyan érzitek magatokat itt a pálon? Hát nagyon örültünk ennek a meghívásnak, ugye mert a Kiprik Józsi barátomat és a Vince Pilu barátomat velem együtt, jó magammal együtt ugye meghívtak ide erre a bicskei tornaklubnak a bájára, úgyhogy jól érezzük magunkat, nagyon finom volt a vacsora, de hát még most vagyunk, még az este előtt, még most kezdjük el a táncolást, meg most indul be az egész szín, úgy gondolom. Érezzétek jól magatokat, további sok sikert neked, Gyula. Köszönöm szépen. Köszi szépen a beszélgetést.
Kedves nézők, szépen, aki Árpádot látják, a BTC ügyvezető elnökét. Jó hangulat van itt a Báder fogadóban. Árpi, hogyan jött össze ez a bál végül is az elvárásoknak megfelelően? Hát nehezen jött össze, ugye nehéz idők járnak most mindenfelé, a BTC-n is nehéz idők járnak, de ettől függetlenül nagyon örülünk annak, hogy ilyen sokan összejöttek itt ma este. Azért nagyon sokan vannak még itt az egyesület mögött, nagyon sokan vannak, akik a bicskei sportot támogatni tudják, a más formában nem is, de abban igen, hogy eljönnek ide a bálunkba. Úgyhogy nagyon örülünk neki, hogy ilyen sokan összejöttek. Teltház van itt a Báder fogadóban, és nagyon jó a hangulat tényleg, és ez nekünk számunkra nagyon fontos, és örülünk neki, hogy ennyien összejöttek itt ma este. Kiket hívtatok meg itt a bárra a mai napra? Díszvendégek? Díszvendégekre gondolok, igen. Igen, hát itt van a Kiprik József, a Plotár Gyula és a Vince István, ők ugye a legendás tatabányai csatársor. Ők közülük már ugye a Kiprik és a Plotár is dolgozott már a bicskei tornaklubban edzőként, ugye a Gyula meg játékosként is, és úgy gondoltuk itt a helyi szervezőkkel, a fogadóba, a Báder Toncsi bácsi révén, így őket hívtuk meg díszvendégnek. Árpi, az árverezés lényege mi lenne a mai napon? Hát az árverezés lényege az, hogy az egyesület ugye jusson még bevételhez természetesen, és mindig vannak felajánlások, aminek nagyon örülünk. Most a bicskei B-közép felajánlotta az U20-as világbajnoki bronzérmes utánpótlás csapatnak a mezét. A árverése és annak a bevétele is az egyesület számlájára kerül. Ezt ugye aláírta az összes játékos az U20-as VB bronzérmes csapatból, illetve az aranycsapat még élő játékosai és Szepesi Gyuri bácsi által aláírt Jákó labdát pedig a Puskás Akadémia ajánlotta föl egyesületünknek árverezésre, illetve vannak mezeink. A Debrecen, a Videoton és a magyar válogatott mezét ajánlották fel, illetve a díszvendégeink egy Kiprik József Feyenoordos mezét, illetve Plotár és Vince tatabánya mezét dedikálva szeretnénk elárverezni, hogy ahhoz is bevételhez jusson az egyesületünk. Hogy ízlett a vacsora? Teljesen rendben volt, szerintem nagyon finom volt a vacsora. Köszönjük szépen Báder Toncsi bácsinak a nagyon ízletes vacsorát. Szakmai munkáról direkt nem beszéltem, hiszen lassan jön a közgyűlés. Mit tudsz erről mondani konkrétumban, már időponttal kapcsolatban? Március 19-én lesz a közgyűlése, a bicskei tornaklubnak az éves rendes közgyűlése, ahol mindenkit várunk, természetesen az egyesület összes tagját, és ott tisztújításra is sor kerül, hiszen elnökségi, illetve felügyelőbizottsági tagokat is választanunk kell. Milyen anyagi helyzetben van az egyesületünk? Az egyesületünk az elmúlt éve is nagyon nehéz anyagi körülmények között dolgozott. Az idén sem számíthatunk semmivel se jobbra. Igazából ez a bálnak is az célja, hogy mindenképpen az egyesületünket életbe tartsuk. A bálnak is az a szlogenje, hogy bál a bicskei sportér, és csak annyit tudok mondani, hogy hát próbálkozunk mindenképpen együtt tartani mind a csapatainkat, mind a szakosztályainkat, és az egyesületünknek a működését biztosítani tudjuk ebben a nehéz helyzetben, és hát csak annyit még, hogy mint egy igazi sportemberként soha nem adjuk fel, tehát a BTC az volt, van és lesz. A tavalyi sportáról tartozunk még egy mez átadásával. Kis Zoltán sportársat szeretném egy pillanatra. Kis Zoltán tavaly nem volt ott a sportában, ezért most adjuk át neki a mezét. Attila, légy szíves. Csapatunk főszurkolója. Tizenkettes számmal, a csapat 12. játékosa. Egy nagy tapsot! Szeretnék egy árverési tájékoztatást közölni veletek. Ugye a bicskei tornaklub hagyományosan árverés rendez a bicskei utánpótlás, és a bicskei szakosztályoknak egy árverés keretében.
mert ugye már szép, aki elnök úr felsorolta az árverésre felajánlott remek, becses tárgyakat. Jó, akkor az U20-as válogatott labdájára jelen állás szerint egy 100 000 forintos felajánlásunk van. Aztán az aranycsapat tagjai, illetve Rosics Gyula, Huzánszki Jenő és Szepesi György által dedikált labdára szintén 100 000 forintos felajánlást kapott az egyesület. Illetve, hogy gyors legyek és nem húzom az időt, a magyar válogatott mezére Kiprik József által felajánlott mezőre a Debrecen bajnokok ligája mezére, a Videoton FC hivatalos mezére, Lothár Gyula által dedikált tatabányai mérkőzésre 10-10-10 ezer forintos felajánlások érkeztek, illetve Vince Istvánnak a meze jelen pillanatban 50 ezer forintnál jár a licitálás, úgyhogy egyelőre köszönjük szépen, mint információ elmondtam nektek, és arra szeretnélek kérni, hogy aki látja benne a futball értékét, a futball iránti szeretetét, azt kérlek, licitáljatok tovább, ezzel is segítve a Bicskei utánpótlást és a Bicskei szakosztályok működését, jó? Köszönöm szépen, és további jó szórakozást kívánok!
Szeretném tájékoztatni a kedves jelenlévőket a jelenlegi licitekről. Miután a sorsási bizottság itt összeállt, Tóth Attila és Szépaki Árpád személyében, ismertetem a jelenlegi állást, de ez nem végleges természetesen. A labdára jelenleg, mindkettő labdára 100 000 forintos licit alap van jelenleg. A mezekre, Kiprik mezre 15 000, a Plotára 10 000, a Vince mezére 50 000. A debreceniek mezére 10 000, a Videotonra 21 000, és a válogatottra jelenleg semmi. De ezt nem hagyhatjuk annyiban, hiszen a válogatott többet ér annál, mint amit jelenleg a licit mutatja. És ezennel szeretném megkérdezni az urakat és a hölgyeket, hogy a válogatottunk mezére ki szeretne felajánlani legalább 5 000 forintot. Itt egy úr 5 000 forintot ajánlott. Köszönjük el! Uram, önné, mit ajánl? 15. 15 ér a válogatottunk meze jelenleg. Itt mondhatom, uram, a nevét. Polgármesterünké, Bicske polgármesteré 15 ezeré, de nem végleges, mert nagyon szeretném, ha lenne még erre is egy kicsitek, picike, egy 1000 forintos licit. Először, másodszor, harmadszor, és el kell! Teszeli Zoltán polgármester úrvé, a válogatottunk meze. Gratulálunk! Köszönjük polgármester, hogy segített ennyi is a Bicskei Fönnökből. További egészséget és jó sportolást kívánok önnek! Gratulálok! Akkor nézzük a következő, a debreceniek, akik ugye a bajnokok ligájába meneteltek rendkívül. Nagyon jó játékot mutattak, igaz nem volt szerencsék, de láthatjuk, hogy a magyar labdarúgás méltóképpen képviselték a nemzetközi porondon. De hogy csak 10 000 érjen a debreceniek meze, nem hiszem el. 10 000 debreceniek meze, 10 000. Először, másodszor, biztos nincs jelentkező? Jó, akkor harmadszor. El kell 10 000 forintért, 21 000 a Videoton meze. Nagyon bízom benne, hogy lesz. 21 ezernél járunk. 25! Itt a hölgyé! Igen? 26! Az úré! 26-nál van-e több? Biztos van! Azért őket jön? Videóton, ő a lista vezető. Legjobban megy most az NB1-ben, illetve a magyar lakagás, mert videóton. 27! Elhiszem! 27 ér a hölgyé! Uram! 28 ér! Öné, de még nem, bocsánat, jelenleg, úgy néz ki, hogy öné, 28. 33. Na le már, 33? 33 a hölgyé. Az úgy? Megállom. Na, ne álljon meg, 33 csak egyet kell mondani, és 34-en az öné. 34. 34. Vigyeti? Jó, megnyerte az úr, gratulálunk neki. Nem hiszem, hogy tovább kell így szépen. Köszönjük szépen! A Tatabányiak által felajánlott mezekre jelenleg Plotár Gyula meze 10 ezer ér el kellene, amennyiben nem lenne egy licit álló úr vagy hölgy. Tehát Plotár Gyula által felajánlott mez jelenlegi licit alapja 10 ezer forint. Először, másodszor, harmadszor, akkor lezárjuk. Plotár Gyula által dedikált mez 10 000 forintért elkelt. Gratulálunk az úrnak! További jó szurkolást a Bicskei csapat részére. Na kérem, a következő mezünk Kiprik József által dedikált mez, amely jelenleg 15 000 forintnál. Itt a Feyenoord meze, Kiprik József, többszörös válogatott, több mint 70-szer szerepelt a magyar válogatottban. Futballozott itt nálunk is, edző volt, megjárt a Finnországot, Hollandiát, egész Európát bejárta, itt van közöttünk, Kiprik József. És mert a sarokban ott valakinak ajánlott, 15 000. Miután nincs több ajánlott, így Kiprik József által dedikált mez, 15 000 forintért el kell. És most következik akkor az utolsó mezünk,
Litike. Vince István a tatabányai labdarúgó csapat. Labdarúgója többszörös válogatott, hogy ő is megjárt a külföldet. Csapdén is futballozott nem is olyan régen, ha jól tudom, ott szakmai munka irányítója István. Ő által a felajánlott mezt jelenleg 50 ezer forintnál tart. Vince István által dedikált mezt jelenleg 50 ezer forintért el kell. 100 ezer forintnál tart a licit alsó összege. Ennél van-e többet ígérő? Puskás Akadémia által felajánlott Grósics Buzánkény Szepesi által aláírt futballlabdára. Ez a futballlabda 100 ezer forintért el kell. Megmondhatjuk a nevét az úrnak? Igen. Jó. 100 ezer forintért Teszeli Zoltán, polgár, Bicske, város polgármesteré a labda. Gratulálunk, köszönjük, hogy támogatta ezzel az összeg a Bicskei Kormaklub Egyesületét. És akkor jöjjön az utolsó licit egy másik futballlabdának, amelyet az U20-as válogatott sikerére a Bicskei D-közép ajánlott föl. Van-e ajánlattevő? 101 ezerért elvihet ez a rendkívül értékes futballlabda. A U20-as válogatott játékosai által aláírt labdát, amelyet ugye a B-közép ajánlott föl, elvitték 100 ezer forintért. Gratulálunk az illetőnek, névtelenül mondom, további sok sikert, hiszen Bicske sportját támogatja ezzel a 100 ezer forintot. Köszönjük, nagyon szépen köszönjük minden licitálónak, akik az összegekkel támogatták a Bicskei Sportegyesületet. Elnök úr, van még valami a közönség részére, hogy szeretném mondani? Nagyon szépen köszönjük a felajánlást, és nagyon szépen köszönjük a támogatást mindenkinek, további jó munkát. Köszönöm.